Tudod, mit kell kiállnom, mikor rólatok van szó? Rám mutatnak, hogy Ócska kurva a feleségem, és kénytelen vagyok beismerni, hogy az vagy. Az vagy a barátnőiddel egyetemben, mindegytől egyik vörös ringyók vagytok. Azért, mert mindig mással, és mindenhol mással, és mindig valakivel. De itthon soha, de soha nem, mindig rohansz, mindig siet. Egyszerűen nem veszed tudomásul, hogy én dolgozom, a családnak élek azért, hogy nekünk legyen jó. De te örökké csak a seggedet riszálod, hol itt, hol ott, hol ott. Hol itt vetkőzöl le, hol ott vetkőzöl le. Valahol mindig levetkőzöl, de leginkább ágyba végződik mindig. Persze, te többet keresel, könnyen van. De annak ellenére nem így kellene keresni, hanem munkával kéne pénzt keresni, nem úgy, ahogy te. Nem abban legszívesebben. Nem értik, hogy munkahelyem, tudom, hogy reggel fölkérek, beérek 8 órára, legfeljebb elkésnek, akkor sincs megfelelően, tudom, hogy 3 óráig semmi dolgom, én oda vezetjük az íróasztalon jobb oldalra, és tudom, hogy meg kell tenni a bal oldalra. Mindennek mi isszuk meg a levét, mi férjed, akik azt akarjuk, hogy jobb legyen, több legyen. Mit akarsz? Talán jó lesz a csikos, a fekete. Adjál hozzá egy sárga inget, egy nyakkendőt, kész. Nagyon jó kritikálja, kíváncsi vagyok a garasra, gobbira. Tényleg szuperpontot alakítanak. Nem akarok én színházba menni. Pihenni akarok, nyugodt akarok lenni, és végre kipihenni a napi munka fáradalmait. Hajadat megmostad már? Itt a sampontosak. A fürdés frissít, a Fabulon szépít. A Fabulonnak egy reklámfilmet csináltunk. Mert azt mondták, hogy nagyon szép, nagyon jó, fél óra alatt készen vagyunk, jó, maximum 1 óra. Legyek ott 10-re, persze, ott leszek, pontosan. 12-kor még semmit nem csináltunk. 2-kor beültem a vízbe, kihűlt, remélem nem. Akkor kezdtük előről, akkor a film szakadt el, akkor az egyik lámpa durrant ki, mert a felszerelés tökéletes volt, utána a másik lámpa durrant ki, akkor elfogyott a magnaszalag, utána elfogyott a filmtekercs, és ez így ment tovább, még a sünk így elkezdett csurogni lefele. Kezdve attól az ember bevonul az interbe, mindenki ott figyeli. Muszáj kitűnni nagy emberek közt az átlag megjelent közönség közül, hogy az észrevegyék, hogy hát ez a manökken. Arra mindennek más ruha. Többnyire van 3 bemutató, van 10-kor, 4-kor és 7-kor. Mert 10-kor többnyire hazamegy, és délutánra megint másik ruha kell, amit az ember megjelenik. És sokszor arra vannak a ruháim, hogy a nagy bemutató időszak minden nap meg tudjak menni másik ruhába. Meg a lányok között a flanc, mert egyiknek ez veszi a ruhát, másiknak az veszi a ruhát. Nagyon sokba kerül. Szóval rengeteg smink, a fodrász, a festés. Egy nagy bemutató időszak alatt egy jó 2-3 ezer forintot felemész. Mennyit keresel? Nagy bemutató változó. A 3-4 napos az olyan 3-4 ezer forint körül van, a 10 napos az 6 ezer forint kapunk. De többnyire azért szokott lenni filmezés, amit este csinálunk. Talán volt, amikor összejött a 10 ezer forint. Megszerveznek egy bemutatót, ami van hozzá egy cég, amelyik adja a ruhákat, többnyire adja a pénzt is. Ez egy elég szép összeg szokott lenni, és ezzel rendelkezik az a megbízott vállalatnak hirdető, vagy akár meg más vállalatnak a propagandistája, amit beoszt. És mivel a manökken keret, a manökken fizetést, azt most már munkaügyileg meghatározták, de ezt nagyon tartják magukat, tehát mi kapjuk a legkevesebb pénzt kvázi, és aki hozzáad egy erősítőt, vagy egy lámpát, sokkal több pénzt kap belőle, mint amennyit mi dolgozunk benne. Most az ember van egy elképzelés, ezt lelkesedéssel kezdte, szeretne valamit csinálni, látja a nyugati lapokat ott, hogy csinálják, lát Pepsi reklámot, vagy bármilyen nyugati reklámot, amiben úgy van ötlet, van üdesség, van frissesség. Ezt elkezdünk csinálni, mint amely reklámot, vagy egy bemutatót, ez már gyakorlatilag teljesen mindegy. Egyszerűen nem követelik meg azt, hogy mi adjunk bele valami pluszt. Másrészt meg lassan rájövünk, hogy nem éri meg.
Ugyanezt a pénzt megkapjuk, hogyha csak simán végig megyünk, és még csak el sem mosolyodunk. Ugyanennyi pénzt megkapunk akkor is, hogyha hozzáteszünk valami pluszt. Miért csinálod ezt? Pénzért. Pénzkeresési lehetőség, semmi más. Más már nem nyújt. Meg valahol egy jó érzés, hogy az ember fiatal és szerepel, és látják, és lesz mire emlékezni. Menjünk is ládikóba, fotok. Meg több szabadidő. Egyszerűen azért valahol az ember megszokja, azt a ruhát veszi meg, amihez kedve van, veszi azt a cipőt, amihez szintén kedve van. Kialakulnak az igényei, és aztán ezt utána nem tudják fedezni. Mi egy állandó rohanásba élünk, egy állandó felspannolt állapotban, ami közelebb áll a hisztihez, mint egy normális beszélgetéshez. Váltakozó időbeosztással, van egész nap képtelenünk, vagyunk bármire, hazamegyünk, mit tudom én, a férjünk szeretne ezt-azt csinálni, beszélgetnek, hogy nyugosak vagyunk, meg inkább aludni akarunk, meg felrakjuk a kis pakolást, meg becsavarjuk a hajunkat, ami egy olyan átlag ember elmegy egyszer egy héten fodrászhoz, és akkor egész héten rendben van a frizurája, és ez bőven elég. Szóval valahol gondolom mi otthon visszataszítóbb vagyunk egy férfi számára, tehát hamarabb megcsalnának minket, mint egy közéleti ember, de ezt mi egymás előtt úgy adjuk elő, hogy mi valami szuper szexbombák vagyunk otthon, és mindig mindenre alkalmasak. Nálunk valahol nagyon domináns az, hogy kinek ki a párja. Elég vezető beosztású, vagy mit tudom én, most per pillanat a művész szeretők és férjek a divatosak a lányok között. És egy olyan bizonyos fokú megjátszásra gondolnak, hogy meg kell játszani, elő kell adni egy olyan színvonalat, ami nincs meg valahol az ember fejében. És ez nagyon fárasztó dolog. Többnyire azok, akik adják a munkát, nem bellámik, és megpróbálják kihasználni a helyzetüket, hogy itt sok fiatal lány van, úgy gondolják, hogy ők, amit adnak, azért ők kapnak is valamit esetleg. Mikor az ember egy kicsit esze van, akkor rájön, hogy nem a sajátját adja, minek adjon mást. És ez meg szuverén joga, hogy azzal fekszik le, akivel akar, aki neki tetszik. Azt, hogy munkáért egy közepes emberrel, nem, nálunk ezt nem éri meg. Nincsenek akkora volumenű munkák, hogy az ember azt mondja, hogy na, hát akkor most 5 évre biztosítva van az évi 100 000 forintom, ez egy dugás, akkor az ember latolgat, hogy esetleg vagy nem. De azt, hogy egy munkáért többnyire. Magának ez teljesen kiegyensúlyozott, úgyhogy abban terveim nincsenek, azt mondom, és úgy, ahogy esik, úgy van. Mit jelent? Annyi, aki megtervezett magánélet gyerek mellett nem nagyon van, az többnyire rumlés. Elsődleges cél őt felnevelni. Előteremteni a mindennapit, és kihasználni a adandó lehetőségeket. Más tervek nincsenek magánéletben. A fürdés frissít, a fabulon szépít. Tudod, a fabulont úgy gyártjuk, hogy van egy nagy köcsög, abba oda készítjük elé a hordókat, műanyagflakonokat, beleöntjük a köcsögbe, megkeverjük, utána leengedjük egy másikba, abba üllepszik, utána átrakjuk egy másik köcsögbe, ott megint megkeverjük, keverés után ismét állni hagyjuk, illatosítót teszünk hozzá, utána egy másik köcsögbe átnyomják, abból pedig közvetlen a flokonozóba kerül, vagy pedig abba a gépbe, amelyik beleteszi tubusokba. Ott egy nő dolgozik, húzza a kart, részint hidraulikával, részint levegővel, belenyomják egy ilyen tubusba, lezárják, a végét rányomják a gyártási számot és kész. Azzal el van intézve. Utána becsomagolják és viszik a piacra, eladják. Csodálatos szép az, hogy én bemegyek reggel a gyárba, enyém a gyár, nagy jelszavak minden a világon, és azt mondják, hogy én boldog vagyok. De hogy vagyok boldog, ugyan kérem. Reggel fél 6-kor kell kelni arra, hogy
3-6 órára bent legyek. 6 órakor meg kell kezdenem a munkát, ha tetszik, ha nem. Ha nem kezdem meg, akkor szól a főnök, hogy miért nem kezdem, miért kávéhoz. Ha megkezdtem a munkát, akkor kiveszi észre. Itt a disztonáns része a dolognak. Utána, amikor dudálnak, vagyis üt az óra, hogy na most haza lehet menni, akkor hazamegyünk, és kezdünk előről mindent hajtva a pénzért, a megélhetésért. És ez azért kicsit kellemetlen. Én ezt kalodának tartom, olyan kalodának, ami erkölcsileg nagyon szép, nagyon jó lenne, ha olyan lenne, amilyennek lenni kellene, viszont gyakorlatilag teljes keletkezése annak, amit belül érzünk. A kislányom szeretem azért, mert az a legnagyobb. Szeretem azért, mert most már 14 éves, most véget. Ha végigmegyek vele az utcán, nagyon büszke rám. Az édesanyjával él és a Mukta apjával. A nagyfiam 12 éves, azt azért szeretem, mert ő 12 éves magával hozza, a 12 éves gyerek érdekességeit, rosszaságát, nem tanulását, mindent a világon. Feleségem nagyon szereti őt, a kisfiamat, hát 4 éves. 3 évesen is úgy szerettem, mint most. Azt hiszem nincs is más, akit szeretek rajta kívül. Azt hiszem az első házasságom az egy ilyen nagy fejes volt. Fejes volt azért, mert megismertem egy lányt, udvaroltam neki egynek a sok közül. Közben az édesanyja az olyan volt, hogy jobban szerette a lányát talán, mint a saját férjét. Aztán jött a Muri, hogy állandóan belém kötött, nem tetszett neki az, hogy bemegyek a lakásba, és kérdeztem, hogy hol a lány, és mondja, hogy bent van a szobában. Én bementem, minden további nélkül, feküdt, aludt, mellé bújtam, kész. És ez nem tetszett neki, hogy én ilyen nagyon szabad vagyok. Megdorgálták a lányt, az meg elszökött hozzám. Így kezdődött az első házasság. Hát böcsületből elvettem feleségül, hát most mit csináljuk? A második házasságban már szerelmi volt, mondhatom. Akkor udvaroltam fél éve. Őt is elvettem feleségül, 7 évig volt a feleségem. Nagyon kemény 7 év volt, kemény 7 év. Sok munkával tele. De eljutottunk odáig, hogy azért vittük valamit. Úgyhogy eljutottam a Tatabányai Tüdőszanatóriumban. Ott egy évet eltöltöttem, és a szanatóriumból való hazaérkezés után akkor állt be a krak, közben megismerkedett valakivel, és elment azzal. Olyan értelemben, hogy összevesztünk egy bagatel dolgon, valaki azt mondta neki, hogy én nászúton voltam előtte való nap, pedig nem, hát nem, egyáltalán nem. Jó kedvem volt azért, mert kaptam volna egy jó állást, végre felvettek. Összevitatkoztunk egészen a szédülésig, majdnem elállult, habzott a szája, tehát elvitte a komplet nagyszobaberendezést, a kis szobából mindent elvitt. Könnyebb elmondani, hogy mi maradt ott: a személyes ruhatáram, a magnetofon és a televízió. És egy asztal, amire rá lett hányva az én ruhanemem. Kész. Semmi egyéb. Mindent újra kellett kezdeni. Nagyon nehéz volt. Ha az ember valami jó fizetésű, akkor könnyen megy ez. Akkor nagyon klasszul, mert van tőkéje, van pénze. Nem volt semmi. Még egészségem, és ez volt a borzalom. Aztán újra kezdtem, de azt hiszem ez szerencsés. Azt hiszem ez a legszerencsésebb. Kaptam egy olyan feleséget, aki aranyos is, szép is, jó is és megértő is, és elviseli az én sok hülyeségemet, amit egyébként kevés feleség tud elviselni. Tudni, a munkás feleségeknek van egy nagy átkok, hogy nem tudják elviselni a munkáról való beszélgetést, nem foglalkoznak szívesen magával a munkával, az abból eredő haszonnal inkább, a pénzzel, pénzcentrikusak. Kivétel nélkül mind. A pénz érdekli őket, semmi más. A pénzbe tudják lemérni a szerelmet, a szeretetet, minden. Abban az esetben, ha egy férj kevesebb fizetést visz haza, mert esetleg egy hónapig betegállományban volt, akkor azt úgy mérleglik, hogy na most az ember nem szeret, mert nincs amit hazavisz.
Hát a boríték üres, minél laposabb a boríték, annál kisebb a szeretethányad, minél vastagabb a boríték, annál nagyobb a szeretethányad. Tehát a gyerek megszületésével úgy általában vége szakad a házasságok klasszikus csodálatának, mert hogyan szép egy nő. Az én véleményem szerint este 8 után mesztelenre vetkőztetve kereveten, lámpafény mellett halkzene és egy pohár pezsgő. Akkor csodálatos egy nő, szóval akkor meg lehet adni a tósztját, akkor mindent mehet. De az, hogy 9-kor elaltatom a fiadat, akkor utána vársz még fél órát, és utána jöhetek én. Hát ma nem. Igen. Ez nem házasság. Ez egy megrendelés egy szexuális partira, amit egy férfi és egy nő, adott esetben a férj és a feleség rendez. Szóval ez nem kell. Ez nem kellene sem értelme, sem teljesen velejelni. De hát én minden hónapban legalább 2 évben vagyok moziban, általában szórakoztató kalandfilmeket nézek meg, hát olyan, mint a Kalóz király, aztán láttam ezt az orosz filmet a Fekete Rák ollójával, vagy hálójával, nem tudom pontosan a címét. Aztán, hát úgy általában külföldi játékfilmeket, a kalandfilmeket nevezem én annak. Azokat az olaszoktól láttam nagyon klassz rendezésben a Rendőrnőt, csodálatos klassz film volt, szórakoztató. Tehát valóban az a 2 óra a szórakozás volt. Kipihentem magam, utána nyugodtan mentem be a meleg ágyba, néhány üveg pohár pezsgő után, 1-2 üveg sör után jól éreztem magam. Szóval ez a valóság, ez klassz. Most ha én ezt otthon elmondom, hogy én nem arra a bizonyos helyre megyek havonta 3-szor vagy 2-szer, hanem hogy a barátnőmmel megyek moziba, az 2 leégő. Szóval ezt egy házasságon belül nem lehet megtenni. De ahhoz, hogy egy házasságot 3-4 év után elviseljen egy magamfajta melós gyerek, ahhoz szüksége van arra, hogy legalább havonta 2-szer, de akkor igazán. Az a 2 alkalom az annyi legyen, hogy fölérjen mindennel, de hazavinni ne vigyünk semmit. Szóval ezt külön élni kell ezt a dolgot, hogy akkor 2 nap egy éjszakára, 2-szer egy éjszakára az ember átélje azt, amit a nász útján 2 hét alatt, vagy valami hasonló. És ezért aztán otthon a moziról nem beszélek. Egy idősebb hölgyet ismertem, fiatal voltam, még 18 éves körülbelül. Tanárnő volt, elmentem hozzá gyakorolni, táncolni tanultam akkor éppen. Nagyon szép volt, egy olyan 40 év körüli hölgy, csoda szép, hosszú nyakú, szép mélyvállú, az az igazi klasszikus női alak, és ilyen billentett fejjel jött ki, ajtót nyitni. Mondom neki, hogy én meg tudom masszírozni itt a nyakizmot, mert annak a görcse van hatással arra, hogy nem bírja mozgatni a fejét. Hát, hogy menjünk be a fürdőszobába, hát az a szoba és a konyha között volt, így ilyen elalagú beugróval. Oda bementünk, leült egy székre, levetkőztettem így a felső részt, melltartó nem volt rajta, semmi, lehajtottam rajta. Akkor már túl voltam a szüzességen, szóval már akkor régen elvesztettem. És ahogy ott masszíroztam a vállát, már lassan feloldódott, tudott nyújtózkodni, megfogta a kezem. Azt hiszem, hogy talán olyat még nem éreztem, olyan a ménkű csapásként az ember bokájától a tarkójáig. Elkaptam azt a nőt hokedlival együtt, úgy, ahogy volt, fölemeltem, berohantam vele a szobába, és körülbelül azt úgy tudnám mutatni, mint ahogy Kleopátrát Antonius leteperte a kerevetre, valahogy úgy történt, minden ellenkezés nélkül. Én nekem, amit csináltam, meglepő volt, megijedtem. De aztán a kibontakozásban, amikor már közben voltunk, és éreztem, hogy visszaad mindent, amit én adok, sőt, mint többet, aztán talán ez volt a legszebb, a legcsodálatosabb tudás, amire emlékszem. Egy érett nő tudásával rengeteget nyújtva, és azt hiszem, hogy talán utána, amikor ugye a haját rádobta a nyakamra, és úgy áttekeredett rajta, és hogy mozgott a vállam mögött a haja. Azt hiszem, hogy a másik ingerencia, ami akkor jött, az volt aztán, ami betetészte ezt az egészet. Csodálatos volt, nagyon csodálatos. Hogy mondjam, a sok megfáradás után, a rengeteg munka után, ez egy olyan felemelkedés. Olyan teljes megtisztulás, olyan, mintha az ember aláállna egy zuhanynak, és fejét kinyitná, és teljesen belülről ki lenne tisztítva, amikor utána túl van, és a pihenés következik.
Szóval egy ágyig való eljutás annyit jelent, mint egy havi munka, de onnét kikerülni olyan, mintha egy évi szanatórium után kerülne az ember ki az életbe újra. Maximális megkönnyebbülés, feloldódás, a feszültségek, az idegek teljesen kikapcsolnak, és utána az ember könnyűnek, légiesnek érzi magát, szinte repülni tudna. A fürdés frissít, a fabulon szépít. Atya úristen, mi van itt? Te jó ég, hát mikor leszek én itt kész máma? Mit csináltak itt? Ide rendeltek, és már rég kész kellene lennem. És maguk még most rámolnak? Ilyen rendetlenséget csinálni. Ennyi minden. Hát ennyi minden rendetlenséget csináltak itt, és most mikor leszek én itt kész máma? Azt hiszem, nagyon fogalma nincs arról, hogy én nekem mennyit kell itt dolgozni. És ki vagyok én már úgyis. Tudja, ilyen sok rumlit csinálni egy ilyen vacak film miatt, amit maguk itt csinálnak. Meg van fizetve érte. Aztán mit gondol, mi van megfizetve ezen? Sok is. Sok is, maga szerint. Így Nem? van. És mondtam, hogy sok. nem érek rá azt, hogy tényleg kéne, hogy csinálja a dolgát, és akkor mehetünk Én mindannyian. csinálom. Maga is mehet dolgozni, egyéb dolgát végezni. Mindenképpen szerettem volna mindig tanulni. Fiatal kis gyerekkoromban mindig azt mondtam, hogy otthon, hogy tanítónő leszek. Hát ez sose sikerült nekem, pedig később lehettem volna biztos. Legalábbis 45 után lehettem volna. Megvertek egyszer szobalánykoromban, mert az asszony melegedett a tüzelőnél, de engem rugott meg, pedig nem én melegedtem a fánál, szóval sok verést kaptam. Hogy volt ez a Csak a férjemtől nem viseltem a verést. férjem megütött? De 2-1-re győztem. Hogy te? Hát hogy történt? Csúnyát mondott a gyereknek, hogy mondja nekem, és én ezért megdőltem, visszavágtam, úgy balkézből, balkezes vagyok, és ő is visszaütött, de én még egyszer aztán már mondtam, hogy engem többet nem lehet megütni, mert már kezembe voltam mozsártörő. Úgyhogy én nem voltam egy szív. Azt mondta a gyereknek a férjem, hogy köpjön engem le. Erre dübegurultam, és őt vágtam úgy pofon, hogy csak úgy durrant. Hát ezért meg is érdemelte szerintem. Egy anyát, aki így szült a gyereket, mint én, leköpni, aki 9 hónapig ágyba feküdtem, hogy csak gyereket kapjak, és gyerek legyen. Egyszer a férjem olyan féltékeny volt rám, hogy bevettem annyi altatót, és 3 napig nem is ébredtem föl, milyen jó lett volna, hogyha akkor igazából meghalok. Sok minden másabb volna az életben, még az én esetemben. Ezt alig tudtam kiheverni sokáig.
Az én lányom is akkor még ugye iskolába járt, és hát bizony nem értette meg, hogy mit jelent az, ha az embert üldözik. És féltékenységből annyira rám tört, hogy szinte fenyegetett életveszéllyel, hogy meggyilkol. És ez nagyon-nagyon sokáig nem hagyott engemet nyugodni. Mit mondok? Nem tudok most már semmi. A házba is meg eljártam mosni. Szinte napokat mostam, 3 napig is egyfolytában. Hát felszabadulás után, 47-ben, 48-ban. Utána ezt a munkát folytattam, ugye házról házra jártam, sok mondom jó elvtársakhoz, meg nem elvtársakhoz, Kumbéláéktól kezdve, mondom, mindenkinél megfordultam. És némelyik család nagyon jó volt, tényleg. Mit mondjak még? Most már is bőgtem magam. Életemben egy nagy örömért, amikor megszületett a 2 lányom, mivel sokáig beteg voltam, 9 hónapig feküdtem ezzel a terhességgel, és az orvos megmondta, hogy évekig nem lehet gyerek. Én nagyon boldog voltam a 2 lánnyal. És a sógornőm úgy gratulált nekem, micsoda pekhed van, hát 2 gyerek egyszerre, mondtam, ezt te peknek találod, én olyan boldog vagyok, hogy ki se tudom mondani. Hát évekig nem lehet gyerek, és most mindjárt legalább 2. De ez sajnos nem ment olyan simán, mert betegek lettek, táplálni nem tudtam. Abban az időben nem volt így megszervezve, mint ma, hogy kapnak csecsemőtejet a gyerekek. Én mesterségesen tápláltam, és bizony az egyik kislány 3 hetes korában meghalt. Másikat fölneveltem, ez az 1 gyerekem maradt. Aztán háború után szültem volna még egy gyereket, mert nagyon gyerekimádó voltam mindig, és azt meg elveszítettem terhesség 5 hónapos korában. De ez mind azért volt, mert a gyomromat műtötték ostromkor, és állítólag összenövés volt, és azért nem tudtam megtartani a gyereket. Hát ez volt a legnagyobb öröm az életemben. Férjem nem szeretett engem, nem szeretetből vett el, azt merem mondani most is. Rangban nem hozzám illő volt, mert ő budapesti születésű, egy igazgatónak a fia volt, aki elvett egy szegény háztartási alkalmazottat, és ezt nagyon sokszor éreztette is velem. Ezt nagyon sokszor éreztette velem, amit hát én nagyon fájlaltam, mert mondtam, hogy nem voltam zsákba macska, minek vett el, ha tudta, hogy kit veszel. Csak én voltam a jó ő neki, mert ő mellettem sose dolgozott, csak én voltam a munkaerő. Mint házfelügyelők voltunk 22 évig, ő sehol máshol nem dolgozott. És hogyha haragudott rám, még kaput is nekem kellett nyitni, ami én egész nap így dolgoztam, és még éjjel kapuzhattam. Ez volt az életem. Most az utóbbi időben, amikor beteg lett és nyomorék lett, akkor nagyon megbecsült engemet, akkor, de már tudta, hogy most már nincs más neki senki. Sajnos érszükületbe halt meg, levették előbb az egyik lábát, aztán a másik lábát, és utána szinte darabolták a húst róla. És én 9 napig a Fodor kórházban én ápoltam, mert a nővérek könyörögtek, hogy jöjjek be ápolni, mivel őnekik nincs idejük egy beteggel foglalkozni, és én egész nap ott voltam, és foglalkoztam én vele. Akkor már jó volt, de ez már később bánat volt. Rengeteget olvasok, regényeket is, életregényeket, azon kívül a televíziót nagyon szorgalmasan nézem. Pláne most vettem egy színes televíziót, azt meg most nagyon új még, ezt különösen élvezem, az új televíziót. És? Részletre? Igen, részletre, OTP-re vásároltok.
Nagyon szeretek. Hát moziba keveset járok, mert az időm miatt fáradt vagyok ahhoz. Színházba szeretnék menni, de ahhoz nem vagyok elég alkalmas, mert nem vagyok úgy elkészülve, és azért én szeretek rendesen kinézni, ha valahova elmegyek. Miért nem megy? Azért, mert ugye akkor nem jó a frizurám, hát a színházban nem lehet se kendőbe, se kalapba ülni, akkor fodrászhoz kéne elmenni, amire nekem sajnos nincs időm. Még annak örültem volna, ha lányom férjhez megy. Az egyébként azért az életet úgy ízesítettük meg, hogy utaztam külföldre, voltam Nyugat-Németországban, 3-szor Ausztriába, a lányom most kiváltotta velem a csehszlovákiai útlevelemet, most majd elmegyünk a Tátrába. Hát ezért dolgozok, hogy ugye ezeket megvalósíthassam, ezeket a dolgokat. Mert hát azért ez pénzbe kerül mind. Salzburgban voltunk, gyönyörű, láttuk a Zauberflöte, nem is tudom magyarul kimondani, a Zauberflötét, a Báb Színházban csodálatos volt. Azon kívül elfújta a szelet, megnéztük Nyugat-Németországban és a Ben Hurt. 2 csodálatos filmet láttam ott, amit nem is felejtek el soha. Mert a Ben Hurt én itt Budapesten láttam a 30-as években, amikor néma filmbe ment még, de aztán ugye ott színesbe volt, hangosba, persze egész más szereplőkkel, mert én annak idején meg azt hiszem Roman Novaróval láttam azt a filmet, itt a néma filmbe.